itt gyakorlás jobb lábbal első része. Én ballábas vagyok, de jobb lábbal is kell gyakorolni. De jó bevágtad! Maradszok. Fireball! Hát srácok, ezek ilyen rövid videók lesznek, ahol körülbelül ilyen három gólokat fogok lövöldözni jobb lábbal, és hát fejlődik a teljesítményem a jobb lábammal is, remélem. Találkozunk legközelebb is. Egy nap talán ebből 3-at fogok felvenni. 3-szor csak ki kell jönni azért. Ti is gyakoroljatok sok mindent. Én Eri voltam. Sziasztok!